Kedves barátaim, ma egy nagyon misztikus, ezoterikus dáf következik, a korábbiaktól eltérően. Ha visszaemlékeztek, akkor tegnap arról volt szó, hogy vannak bizonyos dolgok, amiket nem szabad csak nagyon szűk körben és nagyon beavatottaknak tanítani. Ilyen például a nemi bűnöknek a szabályai, amit nem szabad nagy közönségnek előadni. Már úgy szabályai, hogy a tilalmaknak a részletei, ne tessék kérem félreérteni a dolgokat. De ilyen a teremtés története is, amit csak nagyon szűk körben szabad előadni, a misztikuma miatt, és még inkább ilyen Ezékiel szekér látomása. És hát ezt kezdtük el taglalni, hogy a teremtés történetéről honnan tudjuk, hogy nem szabad csak is szűk körben tanítani, és ezt fogjuk még egy kicsit venni, és utána egy érdekes kanyarral maga a Talmud rá fog térni a teremtés történetének misztikus titkaira. Úgyhogy ma reggel bőven lesz mit tanulnunk, elmélyednünk, tanulmányoznunk. Úgyhogy nézzük is. Lojbe maise breishis besnaim. Ugye azt mondta a Misna, hogy a teremtés történetét sem, a teremtés történetére is az a helyzet, hogy nem szabad már két embernek sem, hanem csak egy embernek tanítani. Na, hanem Mili, honnan tudjuk, hogy ez így van? És akkor idézzük ezt a mondatot, amivel már tegnap este befejeztük a tanulást, és akkor ma gyorsan újra ismételjük meg. A Tóra következőt mondja Mózes 5. könyvének a végén. Jegyezzük fel magunknak ezt a mondatot, vagy nézzük meg a zsidó.com könyvtárában. Mózes 5. könyve, 4. fejezet, 32. mondat. Kise állna le jamim risainim. Bocsánat. Kise állna le jamim risainim. Ha majd kérdezel az első napok felől, asher hajú lefaneha, melyek voltak te előtted, le minhajjaim asher bara elökim adamál haarec, attól a naptól fogva, hogy Isten teremtette az embert a földön. Ule mik céhasomáim, vát céhasomáim. Az ég egyik csücskétől, az ég másik csücskéig, ha nie, ha davar, ha gadail az e, történt-e ilyen nagy dolog, olyan nismaka moju, vagy hallott-e bárki ehhez hasonlóról? És ugye a szövegfolytatás arról szól, hogy hallott-e valaki ahhoz hasonlóról, vagy látott-e valaki olyat, hogy Isten kivezessen egy népet egy másik nép közepéből, és itt ugye az egyiptomi kivonulás csodálatos történetére utal. Viszont a szöveg mit mond? Kise állna le jamimre sajnimásár hajú lefaneha. Ha majd kérdezel az első napokról, amik te előtted voltak, mit jelent ez? Ez nem csak azt jelenti, amit szó szerint jelent, hogy a te időd előtti napokról, hanem jelentheti az ember ideje előtti napokat. Mielőtt az ember megteremtetett volna. Ha majd kérdezel azokról a napokról, amelyek az ember teremtése előtt voltak, és itt mit látunk, fogja mondani a Talmud, hogy lehet kérdezni az ember teremtése előtti napokról, de csak az első napokról, le jamimni sajnim, viszont a teremtés maga a teremtés előtti napokról nem. Az ember teremtése napjai, ember teremtésének előtti napjairól igen. De mielőtt maga a létezés létrejött, arról nincs mit kérdezni, nincs mit feszegetni, mert hogy mi volt a teremtés előtt, az olyasmi, ami az ember számára felfoghatatlan. Ez lesz a tanításnak a lényege. Tanulában a kis állnali, ami mi sajnálni, majd tanultuk egy brájtában, a bölcseink azt mondják, a Tórában ugye az áll, ha majd kérdezel az első napokról. Kérdezel, jachit sajl, egymagad. Innen látjuk, hogy egymagában az ember kérdezhet a kezdeti napokról, a teremtésről, de én snáim sajálim, de ketten nem kérdezhetnek. Vagyis a teremtés történetét, filozófiáit, filozófikus kérdéseit lehet tanítani egy embernek, csak így személyesen, de két ember az már sok. Jachal nyissál adom köjdem senivra illa, most miről lehet beszélgetni? Az ember kérdezhet a világ teremtése előttről is. Talmud lőj már le minden imásebb baj, aki madom a harc. Ezért mondja a szöveg azt, hogy attól a naptól fogva, hogy Isten megteremtette az embert a földön. Tehát a teremtés előttről nem szabad kérdezni. Lachal le isel ád mi sejsesem adam mi sejsesem ilyen brésis, akkor ez azt is jelenti, hogy magáról a hat napról sem lehet kérdezni. Tehát a teremtés itt az ember teremtését jelenti, és már az ember teremtése előtti
létezésről sem szabad kérdezni? Talmud Leimar, Jamin Vesajn Vesajn Lefaneha. Ezzel mondja a szöveg azt, az első napokról, amik te előtted voltak. Ja, tehát akkor lehet kérdezni, lehet gondolkodni az ember teremtése előtti időről, de nem lehet gondolkodni, vagy nem szabad gondolkodni, megpróbálni gondolkodni magának a létezésnek, az univerzum létezésének létrejötte előtti állapotról. Jachan is elad a mála, máta málifti mála, az ember kérdezhet arról, hogy mi van fönt, mi van lent, mi van elől, és mi van hátul. Talmud laim mála mikcea samáim, átkcea samáim. Ezért mondja a szöveg azt, hogy az ég egyik csücskétől a másik csücskéig. Mikcea samáim, átkcea samáim, át a sajel. Ezt kérdezheted. Én hát a sajel mála mála, máta málifti mála, de nem kérdezheted, hogy mi van e fölött, vagy ez alatt, mi van ez előtt, vagy ez után. Ugye ez mit jelent? Az ég egyik csücske, az ég másik csücskét, az a univerzum időben és térben belátható, felfogható része. De hogy mi van az univerzumon túl? Mi van térben? Vagy mi van időben az univerzum létrejötte előtt és az univerzum létrejötte után? Erről nincs mit kérdezned, ezt ne kérdezd, mert ez olyasmi, ami felfoghatatlan. Hástad a návkallam, amik célse máim, mert célse máim. De minden jön se bal, aki már arra számolni. Azt mondtam, hogy oké, de hogyha már benne van ebben a szövegben, hogy csak az ég egyik csücskétől a másik csücskéig kérdezhetsz, tehát be vagy határolva a létezésnek a térbeli határaival, akkor miért kell azt mondani, hogy attól a naptól fogva, hogy teremtődött az ember a földön, az ember a földön? Miért kell időben is behatárolni? Ugye most megpróbáljuk egy kicsit filozofikusan kitölteni, vagy megmagyarázni, hogy itt miről van szó. De gyakorlatilag ez azt jelenti a kommentárok szerint, hogy a tér és az idő korlátai együtt mozognak. Az idő ott van, ahol van tér. Ugye a tér nélkül nincs idő, mert az idő az a térbeni változást, vagy a térbeni egymáshoz való viszonyokat határozza meg. És hogyha így van, ezért mondja a zsidóság azt tartja, hogy a teremtés Ben a tér és az idő egyaránt közösen teremtetett. Ha viszont ez így van, akkor amikor a Tóra azt mondja, hogy ne kérdezz a téren túl, tehát a ég egyik csücskétől a másik csücskéig tarthat a kérdezésednek, a kutatásodnak, a tudományodnak a határa, akkor miért kell hozzátenni még az időt is, hogy attól a naptól, hogy teremtettél? Ez magában foglalja, hogy ha nem lehet kérdezni a téren túl, akkor nincs mit kérdezni a teremtés előttről vagy utánról. De Rabbi Lezer, de Rabbi Lezer, Adam Rishon, minna arec le, kiá, és nem már minna jöjjön, más ebben a lékémát, áll ha arec, vagy kíváncsi a szarakének, az is barakó, alap, mi jártól? Azt mondja a Talmud, ez Rabbi Eliezer tanításához illeszkedik. Rabbi Lezer ugyanis azt mondta, hogy amikor azt mondja a Tóra, hogy mikciá somáim, bát kciá somáim, az ég egyik csücskétől a másik csücskéig, az azt jelenti, hogy kezdetben az ember, az első ember, a földtől az égig ért. De később, amikor vétkezett, Isten lekicsinyítette, és összement. Ahogy írva van a Zsoltárokban, 132-es Zsoltár, akad a kedemcár Tani, utolsónak és elsőnek alkottál, vagy tosas alajka pécha, és a végén rám raktál egy nehezéket, vagy valami ilyesmi, 139-es Zsoltár. De mi a dolog lényege, hogy elsőként és utolsóként teremtettél, hogy az ember kezdetben elsőként teremtetett, a teremtés koronája volt, de a vétke által az utolsó lett. Magyarul, mit jelent az, hogy az ember a földtől az égig ért? Azt, hogy az első ember egyszerre volt fizikai test, és a legmagasztosabb spirituális tudás birtokosa. A bűn által elvesztette a spiritualitásban való otthonosságát, és amikor a Tóra azt mondja, hogy kérdezhetsz az ég egyik csücskét a másik csücskéig, az még az ember bűn előtti állapotára vonatkozik, amikor ilyen nagy volt a kiterjedése, hogy a fizikaitól a spirituálisig minden beletartozott. Amár Judá, amár Ráv, Adam, Nisimi, Széfei, Limát, Széfei, Haja, azt tanította Ráv, a
az első ember a világ egyik végétől a másik végéig tartott, se nem áll minden jömese baradik imalászom, hogy szelsomány, ahogy írva van, attól a naptól fogva, hogy abban a mondatban, amit eddig is magyaráztunk, attól a naptól fogva, hogy Isten teremtett embert a földön, az ég egyik csücskétől a másik csücskéig. Viszont, amikor vétkezett az örökkévaló, rátette a kezét, és lekicsinyítette, ahogy írva van ebben a Zsoltárban, tudjátok, mit megnézzük a pontos fordítását. Hol? Hol fogjuk megnézni? Kiváló! 139-es Zsoltár, és képzeljétek el, hogy a zsidók.com annyira kiváló, hogy pillanatok alatt megtaláljátok a Zsoltárokat, és annyira szépen rendben van rakva, hogy rögtön rámegyünk a 139-es Zsoltárra, az ötös mondatra. Fantasztikus ez a zsidó.com, tényleg csak mindenkinek csak ajánlani tudom. Hátul és elől körül zártál engem, és rám tetted a kezedet. Kaf, a kéz. Tehát akkor elsőnek és utolsónak teremtette, és rám tetted a kezedet. Rám tetted a kezedet, és ezzel lekicsinyítettél, mert a vétek után már nem tartok, nem nyújtózkodhatom a földtől az ég egyik csücskéitől a másik csücskéig, hanem csak a földön vagyok a fizikai létezésben. Iachi, kasek raja adadi. Mit jelent ez, hogy rám tetted a kezedet az egyik oldalra, a másik oldalról viszont az ég egyik csücskétől a másik csücskéig tartok. Bocsánat. Mit jelent az, hogy az egyik helyen azt mondja, hogy az ég egyik csücskétől a másik csücskéig, a másik helyen azt mondja, hogy a földtől az égig? Azt mondja, a Talmud, ez ugyanaz a távolság. Az ég egyik csücskétől a másik csücskéig, a földtől az égig, az ugyanaz a távolság. Oké. Okay. Kedves barátaim, megyünk tovább, most már így el fogunk mélyülni, alá merülünk a teremtés misztikus titkainak témájába. Azt mondja a Talmud. Amár ami hudalmar ráv, a szarad varim nivróbi jöjm lisön, a teremtés első napján 10 dolog teremtetett. Somáim, az ég, a föld, a tóhu, a vóhu, a fény, a sötétség, a szél, a víz, a nap és az éjszaka. Honnan tudjuk, hogy ezek teremtettek? Tóhu és vóhu. Tóhu és vóhu, azt nagyon nehéz lefordítani, olyannyira, hogy még a magyar biblia fordításokban is általában tóhu és vóhunak fordítjuk, de nincs lefordítva, de tóhu és vóhu az zavar, szó szerint valami ilyesmit jelent, hogy zavar és káosz. Oké? Okay? Ugye? Mózes első könyvében a második mondat a következőben hangzik. Ugye úgy kezdődik a Tóra. Breishis bareli kimeszös a májmessa arec. Kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. Vagy a arec hajsza szajú vajú, és a föld tohu és vohu volt, rendetlenség és káosz. Ve ruach elő kimer a hefeszap néamaim, és Isten szelleme lebegett a vizek fölött. Ez a teremtés második mondata. Mit látunk akkor? Hogy tessék, itt van. Benne van az, hogy megteremtette az eget, a földet, a tóhút, a vóhút. Somáim varec! Honnan tudom, hogy az eget és a földet az első nap teremtettem, mivel írva van, brés és barra, somáim szarac. Kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. Honnan tudom, hogy megteremtette a tóhút és a vóhút, ahogy írva van, és a föld tohu és vohu volt. Honnan tudom, hogy megteremtette a fényt és a sötétséget, ahogy írva van, és a sötétség volt, lebegett a vizek színe fölött. Honnan tudom, hogy megteremtette a fényt, mert írva van, és szólt az örökkévaló, legyen fény. Honnan tudjuk, hogy megteremtette a vizet és a szelet, mert írva van, és Isten szelleme lebegett a vizek fölött. Honnan tudjuk, hogy megteremtette a nappalt és az éjszakát, mert írva van, és lett este, lett reggel egy nap. Most ugye ezeknek a misztikus jelentése nem tudunk elmélyülni, de érdemes tudni, hogy a Kabala, különösen a Széfeje Cira, az Alkotás könyve és a Zohár részletesen foglalkozik ezeknek a metaforikus jelentésével. Mit jelent az, hogy tohu, vohu, káosz, rendetlenség, miért ezzel kezdi a teremtés, mit jelent az ég, a föld, a fény, a sötétség, és mindez miért a teremtés kezdetén, miért ezekkel kezdődik a teremtés. Ugye valójában a teremtés első napja az egy nagyon furcsa nap, mert itt valóban ilyen alapdolgok vannak megemlítve, ilyen alapértékek. Tehát fény, sötétség, káosz, rend,
nappal, éjszaka. Ezek olyan alapértékek, amelyek nem olyanok, mint amik később írva, hogy megteremtette a növényeket, meg a halakat, meg a madarakat, meg nem tudom mit, hanem a legalapvetőbb értékeket, mint hogyha a teremtés kezdetén, ez olyan, mint amikor készítek egy házat. Okay? Én amikor csinálok egy, vagy építek egy házat, akkor mivel kezdődik az építés? Azzal, hogy megtervezem. A tervezésben tudom, húzok vonalakat, alaprajzot készítek, leírásokat csinálok, stb. És utána tudok elkezdeni építeni. De magát a matematikai fogalmakat nem kell megteremtenem. Tehát az, hogy mi az, hogy egyenes vonal, meg hogy kör, ezeket nem kell megteremtenem, vagy mi az, hogy tér, hogy fönt meg lent, ezeket nem kell megteremtenem, mert ezek alapaxiómák, olyan alapaxiómák, amik már léteznek, amik már vannak. A teremtés viszont egy olyan teremtés a zsidó filozófia szerint, ahol nem csak magát az anyagot kell létrehozni, hanem a fogalmakat, a létezés fogalmait, ha úgy tetszik a természet, a matematika, a fizika törvényeit kell létrehozni. És ezek a 10 alapvető értékek, amelyek a teremtés első napján szerepelnek, ezek a fizika alaptörvényei, vagy a matematika alaptörvényei, azok az alapigazságok, azok az alapaxiómák, amelyek vannak, mert vannak. Senki nem kérdezi meg, hogy az egyenes vonal, az miért egyenes vonal? Mert ez egy egyenes vonal. Senki nem kérdezi meg, hogy az okozat miért okozat. Azért, mert ez így működik, mert ez így van. És ezeknek a alapértékeknek, alapattribútumoknak a megteremtését jelenti az, amiről itt szó van. Tehát ezeket szimbolizálják ezek a dolgok. Szervusz! Tana, Toyu, mit jelent a Tohu? Te kérdezted, mi az a Tohu? Mondtuk, hogy az ugye a káosz. Káv jarek sem makif eszkola ilam kulai. Egy zöld vonal, ami körbeveszi az egész világot. Sem menő jacachai seh, amiből kijött a sötétség, és nem már, ahogy írva van, Jasesz Hajsech Sziszraiszi Vaszaiszu Kaszai. Ahogy írva van a Zsoltárokban, sötétséget tett rejtek helyévé, maga körül sátorral, vizek sötétjét, fellegek sűrűjét. Szép mondat, nem? Ez a Zsoltárokban van. 12-es Zsoltár. Mi az a bohu? Tehát a sötétségnek Igen. A sötétségnek a forrása a tohu. Mi az a bohu? Élő a vanimamu flamoiszamu skaiszba tehoim. Ezek azok a vizes kövek, amelyek el vannak rejtve a tohuban. Van a tohu, az a sötétség forrása, és ebben el vannak rejtve a vizes kövek. Ezekből jön a víz. És nem már ve natav a leha káv tojú ve avné bojú, ahogy Ézsaiás könyvében olvassuk, és elültette benne a tohu vonalát és a bohu köveit. Kedves barátom, ezek nagyon misztikus fogalmak, de aki foglalkozott egy kicsit kabalával és zsidó misztikával, azoknak annak vissza fognak köszönni ezek a fogalmak. Például ez a káv, ez a zöld vonal, amiről a kabala azt mondja, hogy a teremtésnek a egyik fontos velejáró, egy kicsit visszautalva az előbbiekre, hogy Isten a teremtésben, Isten eszköze a teremtésben maga a rend a káoszban, ami a rend pedig maga a fogalmi létezés által jön létre. Tehát azáltal, hogy vannak olyan fogalmi szabályok, amelyek meghatározzák a létezést. És ez a káv, ami vonalat is jelent, meg mérőeszközt is jelent. Isten úgymond először létrehozza azt az alap mérőeszközt, azokat az alapszabályokat, ami által az egész létezés létezik. Oké, megyünk tovább. Ugye mit teremtett még? A fényt teremtette az első nap. A fényt megteremtette az első nap. Mi az, hogy megteremtette a fényt az első nap? Mikor teremtette Isten a csillagokat és a napot, a holdat? A negyedik nap. Hogy így van, és Isten megteremtette, felrakta azokat,
az égboltra, a csillagokat, meg a napot, meg a holdat. Tehát nem az első nap teremtette a fényt, hanem csak a negyedik nap. De Rabbi Lezer, Dalma Rabbi Lazar, ő is a barakas barakmi misen, Adam Cefer, Bajmi Cefer, Lema Cefer, Kimi Cis Tákazas Barakó, Dörje Mábor, Dörje Flag, Rasha Már Szemek, Úr Kalim, Amád be Gonzoj. Azt mondta Rabbi Lezer, nem, itt kétféle fény van. Volt a kezdeti fény, amit Isten megteremtett, de ez egy olyan csodálatos fény volt, amivel nem csak a jelent, hanem a jövőt is láthattad. És Isten belenézett ebbe a fénybe, és látta a jövőbeni bűnöket, látta az özönvíz nemzedékének, a Bábel tornyának nem bűnét, és erre azt a jó, akkor ezt a fényt, ezt tegyük félre. Ezt jobb nem látni. És se nem márva, én mondnám, mert saim ajram, félretette, nehogy hozzájussanak ehhez a fényhez, ahogy írva a Jobb könyvében, és elrejtette a gonoszoktól az ő fényüket. Kinek tette félre? Az igazaknak. A jövőben az igazak birtokolhatják majd ezt a fényt. És nem már jelölt kimesz, hogy ki tajv, és erre a fényre mondta Isten azt, hogy és látta Isten, hogy a fény jó. De én tajv, mert a szádik ki az a jó, az igaz. És nem már imre szádik ki tajv, mondjátok az igaznak, hogy ő jó. Kiven se nem már öjtszedik ki, miszmár, és az is írva, hogy az igazak örülnek a fénynek. Ahogy írva van, egy másik hasonló kontextusú vitában, kettő nagy, Ajse Barakatos Barakabém, Isten megteremtette a fényt az első nap, Adam Cefer, Mábel az ötödik nap, és az ember belenézett és láthatta az idő kezdetétől a végéig a történéseket, ezt mondja Rabbi Jákob. A bölcsek pedig azt mondják, hogy nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy Isten megteremtette a csillagokat és a napot a teremtés kezdetén, és a negyedik napon tette őket a helyükre. De maga a fényforrások már megvoltak korábban, összefoglalva. Tehát akkor tulajdonképpen van egy ellentmondás, az egyik oldalról a fényről már szó van a teremtés első napján, a másik oldalról viszont a fényforrások, a csillagok, a nap, az csak a negyedik napon merül föl a teremtésben. Mi az ellentmondás feloldása? Vagy az, hogy ez a kezdeti fény, ez valamilyen más, magasabb rendű fény volt, és később lett ez a fizikai fény, vagy pedig az, hogy tulajdonképpen Isten megteremtette a csillagokat és a fényforrásokat az első nap, de a helyükre csak a negyedik nap kerültek. Oké. Okay. Mit jelent az, hogy egy olyan fény, amivel a teremtés kezdetétől a végéig látunk? Ez mit jelent? Nem tudjuk pontosan, hogy mit jelent. De mi tulajdonképpen a fény? Mi az a fény? A fény az egy olyan valami, ami rávilágít valamire, arról visszaverődik, és ezt teszi láthatóvá a dolgokat. Ugye? A térben ugye azáltal látok, hogy van fény. Ha nem lenne fény, akkor léteznének a dolgok, csak nem látnék belőle semmit. Az a fény, amit az igazaknak tett félre Isten, amiben a világ kezdetétől a végéig látsz mindent, az nem csak a fizikai látásra ad lehetőséget. Nem csak azt teszi lehetővé, hogy lássam az embereket, meg az épületeket, meg a dolgokat a fizikai értelemben, hanem hogy lássam a világ kezdetétől a végéig, ami azt jelenti, hogy lássam a jót és a rosszat, meg tudjam különböztetni az igazat a hamistól, a jót a rossztól, az örök értéket a mulandótól. És ez az a fény, amiről itt szó van. És ez kinek a jutalma? Az igazaké. Mert az, aki gonosz, aki bűnös, az visszaél azzal a lehetőséggel, hogy észrevegye a jót és elkülönítse, vagy értékelje a rosszal szemben, és ezért ezt jelenti ez a különleges fény. Amarav Zutra, kedves barátaim, most aztán igazán kabala következik, aki kicsit foglalkozott a kabalával, annak nagyon ismerősen fognak hangzani a következő mondatok. Azt mondta Rav Zutra Ráv nevében, 10 dolgot teremtett Isten az első nap. Chokma, Tvuna, Dász, Koyach, Gara, Gvura, Cedek, Mispot, Chesed, Rachmi. Bölcsesség, megértés, tudás, ismerős? Első 10 félre a kabalában bölcsesség, értelem, tudás, Chokma, Bina, Dász, Chabad, ez a Chabadnak a rövidítése. Ugye, itt egy kicsit másképp nevezi őket, de ugyanaz, Koach, erő, Gaara, harag, Szigor, igazság, törvény, jóság és könyörület. Itt a kommentárok foglalkoznak azzal, hogy ezt a 10 értéket, 10 alap attribútumot, amit Isten megteremtett az első nap a Talmud szerint, ezt párhuzamba hozzák azzal a 10 szférával,
ami a Kabbala egyik legalapvetőbb tanítása, és ami a Széfeje Cirában, az Alkotás könyvében és a Zohárban szerepel először, majdnem teljes az átfedés így is, tehát 5 kifejezés megegyezik a 10-ből, a másik 5-tel különböző módokon próbálják összehozni az értékeket. Oké, gyorsan még fogjuk venni, honnan tudjuk, hogy ez a 10 teremtődött az első nap, de Hachmot Füna, honnan tudjuk, hogy a bölcsesség és a tudás és a megértés teremtődött az első nap, hogy írva van, a Sembe Hachmany, az Arec Isten bölcsességgel teremtette a földet, könyvnése Mámbit Funa, helyére rakta az eget megértéssel, a tudást honnan tudjuk, ahogy írva van, be Dájtojta Hajmösznif Kau, az ő tudásával nyíltak meg a mélységek, az erő és a szigor, azt honnan tudjuk, írva a Zsoltárokban, Méhin Harimkül Kölyhaj, előkészíti a hegyeket az erejével, és szigorral veszi őket körbe. A haragot honnan tudjuk? Jobb könyvében az van írva, a Mübés a Májmrői Fajfufu, az ég tartó oszlopai remegnek, ve Jiszmehu, és megijedtek az ő haragjától. Tehát azt látjuk, hogy az ég maga megijedt az isteni haragtól, ami ott volt már a teremtés első napján. Az igazság és a törvény, azt honnan tudjuk? A nyilván Zsoltárokban igazsággal és törvénnyel alapoztad meg a te trónodat. Jóság és könyörület, ezt honnan tudjuk, ahogy írva van, emlékezz meg a könyörületedről és a te jóságodról, mert azok az örökké valóságtól vannak. Amára mi udalma ráv! Be sase barakadás barakra szajlom, hogy a máhlibe hajlek és tépe kieselsi. Gyönyörű tanítás. Azt mondta ráv, amikor Isten megteremtette a földet, akkor az tágult, mint egy golyó, két golyó, ami egy kötélhez van kötve. Átse garbadakas barhu. Hogy? Nem, én arra gondoltam, hogy ez nyilván, hogy az univerzum tágulása. Hihetetlen. Szóval az örökkévaló megteremtette a világot, akkor az elkezdett tágulni, mint két golyó, ami egy szálhoz van kötve, és húzza a kötele. Átse garbadak az borkvai midoj, egész addig, amíg Isten haragra nem gerjedt, és megállította a tágulást. És nem már a múd, és a májmira öjfőfói szamjúvő gártói. Hogy írva van, az egek oszlopai remektek, és megijedtek az ő haragjától, ahogy az előbb is idéztük Jobb könyvében. És erre tanította és Lakist azt, hogy Májnich szív a Nikel Sádály, én vagyok az örökkévaló Sádály. Mi az a Sádály? Se Dáj, aki azt mondta, legyen elég. Ugye? Fölrobbant a létezés, és tágult, és Isten azt mondta, állj! És akkor megfagyott a létezés. Vagyis megállt a tágulás, vagy a helyére került minden. Óriási. Amar és Lakis, Besarkság és Barkokra, itt van egy másik magyarázat is, ami kicsit nem a univerzum tágulásaként értelmezi ezt, hanem spirituálisan, és azt mondja, hogy a két golyó, ami egy kötélre van ráfűzve, az a fizikai és a spirituális létezés. És ezek távolodtak egymástól, és húzták a kötelet. Isten azt mondta, állj! Mit jelent az, hogy az egyensúly akkor van meg, hogyha a spirituális és a fizikai létezés egymáshoz vannak kötve. Tehát például a mi esetünkben fizikai létezők vagyunk, anyagi világban élünk, anyagi vágyaink, stb. Van, de van bennünk valami spirituális. Ha elszakadt volna ez, az azt jelentette volna, hogy nincs kapcsolat a fizikai, az anyagi világ és a spirituális között. Amár is lakisbe sarsakadás barhu barasza jam, haja márhive hölylech. Amikor Isten megteremtette a vizeket, akkor az tágult, átcsak arzsbarakadás barhu vagy ipsaj, egész addig, amíg Isten haragra nem gerjedt, és felszárította. Ahogy írva van, gajrba jön vagy sejú, ahogy Nahum könyvben írva, haragos lett a tengerre, és kiszárította azt, és az összes folyót felszárította. Nem fantasztikus? Teli volt vízzel a világ, Isten megharagudott, és a víz felszáradt, és lett száraz föl. Óriási. Tanulában van, de is sámája jön, sem máj. Oké. Egy vita következik, mit teremtett Isten előbb? Az eget, vagy a földet? Először végig fogjuk venni a vitát,
és utána elmagyarázzuk, hogy megpróbáljuk elmagyarázni ennek mi a spirituális jelentése. Tehát a vita következőképpen hangzik. Bét Sámály azt mondják, hogy az egek teremtettek először, Bét Hillel azt mondja, hogy a föld teremtetett először. Bét Sámály emlés a Májmnivra, ott hélem a hákaknivre és a harec. Bét Sámály azt mondja, hogy előbb teremtődött az ég, és utána a föld, s nem már, ahogy írva van, Brésis barelő kímesz, és a Májmnivra és a harec, ahogy írva van, kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. Bét Hillel azt mondja, hogy nem. Szerintem a föld teremtetett először, és csak utána az ég, ahogy írva van, a következő fejezet 4-es mondatában, azon a napon, amikor Isten teremtette a földet és az eget. Szerintetek, mondta Bészillel és Sámálynak, az ember előbb építi meg a padlást és utána a házat? Nem logikus, hogy előbb az ég és utána a föld. A mi világunk az ilyen. Ámosz könyvében azért van írva, Bainneb és Sámály már lőszav, aki építi az egekben az ő padlását. Áll Areci, vagy Gudoszi, áll Areci a szada, de a teremtményeit a földön alapozta meg. Tehát akkor van a föld, ami az alap, és azon van a padlás. Nem lehet, hogy a padlást előbb építi, mint a földet. És csak itt a fényviszonyok kicsit bezavarnak. Oké. Azt mondja erre a Amarebé Samály, Ebé Samály azt a Bészilének, és szerinted Adam, a összes ráfráfa hárkak, a összes kiszé. Szerinted az logikus, hogy az ember előbb megcsinálja a láb, amit a lábranak leraknak a trónnál. Azt mondják? A lábtartót. Először csinálja a lábtartót, és utána a trónt. Nem logikus. Hiszen a föld, se nem már kölymár sem kiszi, varec rádom rágni. Ézsaiásban az van írva, így szólt az örökkévaló, az ég az én trónom, és a föld az pedig, amire a lábamat teszem. Ami majmrim, zevezzebe áhászni próba, bölcsök szerint mind a kettő egyszerre teremtetett. És nem már áfiesz, jadi, szade, erecvé, mini, tifhas, a máim, ahogy írva van, és a kezem megalapozta a földet, és a jobban pedig kimérte az eget. Én kairani a lém, jámdu, jáhav, és én kívtam, hogy egyszerre legyenek. De idach, májáhdav, oké, akkor ez a bölcsek véleménye, viszont Bét Hillel és Bét Sámály mit fognak erről mondani? Tényleg azon írva, hogy egyszerre legyenek. De löjmi stálfé mehadodi. Ők azt mondják, hogy az egyszerre legyenek, az azt jelenti, hogy nem tud egyik a másik nélkül meglenni. Az ég és a föld. Nem fantasztikus? Oké, akkor elmagyarázzuk. Tehát akkor Bét Sámály azt mondta, hogy az ég teremtetett először, és utána a föld. Bét Hillel azt mondta, hogy a föld, és utána az ég. Jöttek a bölcsek, azt mondták, nem, egyszerre. Miért? Mert így van, ezek egyszerre legyenek. Mit jelent ez? Az ég az a spirituális világ. A föld az a fizikai világ. Melyik a fontosabb? Melyik a teremtés célja? Bét Sámály azt mondja, hogy a túlvilág, a spirituális világ a teremtés célja, és ezt jelenti azt, hogy először az ég teremtetett. Bét Hillel azt mondja, hogy ez a föld a lényeg, és ezért a föld teremtetett. Először az azt jelenti, hogy a föld a teremtés célja. A bölcsek azt mondják, hogy mind a kettő a teremtés célja. Mit mond erre Bét Sámály és Bét Hillel? Amikor azt mondja a szöveg, hogy egyszerre legyenek, az nem azt jelenti, hogy egyaránt fontosak. Bét Sámály azt mondja, hogy az ég fontosabb, Bét Hillel azt mondja, hogy a föld fontosabb. Mit jelent az, hogy egyszerre legyenek? Az azt jelenti, hogy az egyensúlyhoz mind a kettőnek rá van utalva a másikra. A spirituális és a fizikai létezés. Kassuk rajja a Dadi. Tényleg mi a helyzet ezzel a két mondattal, amire Bét Sámály és Bét Hillel hivatkozik, amiben az egyikből úgy tűnik, hogy a földterem van előbb, és az ég van előbb, és utána van a föld, másikból úgy tűnik, hogy a föld van előbb, és utána az ég. Amár és lakesni vró, baros a májba, hákra, bar arc, ugse nata, arc, a hákra, a májba. Gyönyörű. Azt mondta Bét Sámály, és nagyon egyszerű a magyarázat. Amikor megteremtette, Isten valóban az eget teremtette előbb, és utána a földet. De amikor elültette, akkor az előbb elültette a földet, és utána az eget. Ez mit jelent? Ez olyan, mint amikor te elhatározod, hogy valamit fogsz csinálni. Akkor az elhatározásodban lehet, hogy valami előbb van, mint ahogy a kivitelezésben, ahol az később lesz. Tehát például én elhatározom, hogy lesz egy házam, ez jön előbb, és utána jó, akkor kell ásni egy gödröt ehhez, ugye? Alapozni kell. Akkor előbb van az, hogy legyen házam gondolatban, az ültetésben, és csak utána az, hogy alapozzak.
A gyakorlatban viszont ele fogsz alapozni, és utána fogsz ültetni, és utána fogsz építeni. Tehát a Föld volt Isten gondolatában az első, a fizikai világ, de amikor teremtett, akkor előbb teremtette a szellemi világot, és utána a fizikai világot. Gyönyörű. Májsa máim, omerebha nina, se som máim. Mit jelent az a szó, hogy ég? Som máim, ott víz van. Azt niszontan énumás, umáim. Másik helyen pedig azt mondtuk, hogy tűz és víz. Ugye a somáim szó az lehet az ott víz, és lehet tűz és víz szónak az összetétele. Mi lámecsi vénak az balkot rafan zebe zevasz, amelyre kiá, ez arra tanít bennünket a tűz és víz, hogy Isten összehozta ezt a két ellentétet, egymásba keverte, és ezeknek a egymásba keveréséből keverte ki az eget. Oké, ennek is van misztikus magyarázat, egy kicsit túlfeszíti most a mai siúr kereteit, hogy belemenjünk mélyen, de gyakorlatilag itt ezek ugye a föld, víz, tűz, levegő alap értékeknek a tematikájával kapcsolatos. Sarab is majd lesz, amilyen kívek, se jövő álkébe derek. De mi is majd egyszer megkérdezte, amilyen kivált, amikor sétáltak. Amar lőj, a társi másta, ez nahum is gamzum. Azt mondta, hogy te szolgáltad 22 éven át Nahumot, az is embert. Ugye Nahum is Gamzulon már tanultunk, azt hiszem a Bracha traktátusban volt, hogy ő az, aki mindenre azt mondta, ez is jó, az is jó. Ezért hívták ez is az is embernek. Sajnod Dajreskol eszén se betajra. És ez a Nahum, ez minden tárgyragot, et, magyarban a tét, azt megmagyarázott. Hogyha a Tórában volt egy fölösleges et, tárgyrag, arra adott valami magyarázatot. Mit mondott ő arról az első mondatról, amiben van két fölösleges et? Brésis barasa má, eszhasa máim beszarec. Isten megteremtette a földet, és az eget, és a földet. Mit mondott ezekről? Amelaj, ilun nem már semáim barec, és semáim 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 barchó, ach sem vesz semáim szarec, semáim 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 ez mámas. Azt mondta neki, Rabbi Akiva, tudod, mit mondott? Azért szerepel itt a tárgyak, mert ha csak úgy szerepel, hogy kezdetben teremtette Isten ég és föld, azt gondoltuk volna, hogy Isten az az ég és föld. Ezért kellett mondani az eget és a földet. Nehogy bezavarjon. Emlékeztek, hol volt ez? Emlék tanultok megint a traktátusban, amikor a Septuaginta fordítást csinálták, és megfordították a sorrendet a mondatban, hogy nehogy félreértse Ptolemaios, nehogy félreértse a hogy a kezdetben teremtette az Istent. Kicsit hasonló, de ha ez harcolom, azt mondtam, hogy oké, de még mindig egy tárgyrag az fölösleges, mert kezdetben teremtette az eget és a földet, de a héberben elég lett volna csak egy tárgyragot tenni a kettő elé. De hágdim sem állj varrac, azt mondja, azért, mert azt akarja ezzel hangsúlyozni, hogy ez egy sorrendiség. Előbb teremtette az eget, és utána a földet. Tehát itt Rabbi Akiva Bét Sámájjal ért egyet. Hogy az ég teremtése előbb volt, mint a föld teremtése. Vaharec hajsz a szajú, vajú, mihdíb, és a máim, ászkodbere is, a máis nadak a hasív, májszesz a harec. Hogy folytatódik a szöveg? Azt mondja, kezdetben teremtette Isten az eget és a földet, és a föld tahú és vahú volt. Várjunk csak. Ha kezdetben teremtette az eget, akkor miért a földdel folytatja? Nem? Azt kell tudni, mi volt az éggel? Nem az, hogy kezdetben teremtette az eget és a földet, és a föld az tahú és vahú volt. Miért így folytatja? Más nadak a has, májszesz. De tanod vérem is mellbe se adban, baszerve damsa, amárlá vadav, hes kimun, le psziszki, hiskim, moca, nasem, vár vadim, de mi is a beják, mi is én dörkel, áskem, vár hiskim. Azt mondta erre is mellbe, ahhoz hasonlít ez, mint hogyha egy király azt mondta a szolgáinak, holnap reggel korán keljetek föl, és gyertek ide, és holnap reggel fölkelnek a szolgák, kiket fog dicsérni? Azokat, akiknek nem szokásuk korán reggel fölkelni, az asszonyokat, ja, a szolgák, azok korán kelnek, a szolganők nem. Ugyanígy Isten megteremtette az eget és a földet, a föld igyekezett, és egyszerre teremtődött meg az éggel, pedig később jött, ezért Isten vele folytatta. Bármit is jelentsen ez. Tányabb is mondja, hogy miért ojlám le briössze rössz, fe én a jöjdesz már rössz. Gyönyörű mondás. Azt mondta Rabbi Jaiszi, jaj azoknak, a teremtményeknek, akik látnak, de nem tudják, hogy mit látnak. Aim döjszve, én jöjjön áll, ma undesz. Állnak, és nem is tudják, hogy min állnak. Magyarul, vannak olyan dolgok, amit az ember
természetesnek vesz, pedig egyáltalán nem természetes, hogy állsz a földön, az természetes, a gravitáció miért lenne természetes. Ha arrecál mahaj, mert ez min áll a föld például? Áll a mudim? Oszlopokon, s nem már, ahogy Jóv könyvében írva, hanem Margitz Erecmim könyvavú demajitz paclun, ahogy írva van Jóv könyvében, aki megijeszti a földet a helyéről, és annak oszlopai remegnek. A mudim, álhamoim, ezek az oszlopok, azok a vízen állnak, s nem már le röjke arrecál álhamoim, ahogy írva van, aki a földet az a vízre állítja, a víz az a hegyeken áll, ahogy írva van, ki három jomdú államaim, mert a hegyek a vizeken állnak, a hegyek a szélen állnak, a szelen, szélen állnak, ahogy írva van, mert alkotta a hegyeket és megteremtette a szelet, a szél pedig a viharon áll. Ahogy írva van, szél és vihar teljesítették az ő szavát. A vihar pedig az örökkévaló karján múlik, ahogy írva van, Tachász Rajesz Ajlom, ahogy írva van, az ő örök karjai alatt vannak. Oké, ez is egy misztikus mondás, nyilvánvalóan itt senki nem úgy értette ezt, hogy ahogy ez így le van írva, hogy a hegyek azok a szelen állnak, és a szél pedig a viharon áll. És itt van mindenféle magyarázat, hogy ez mit jelent. De a lényeg az, hogy a létezésnek mi a célja, tulajdonképpen ezt akarja ez a szöveg mondani, és hogy a létezés, most anélkül, hogy nagyon mélyen elmélyülnénk ebben, de tulajdonképpen az, hogy a létezés célja a szabad akarat, a szabad választás, az ember választja jó és rossz között, és ez mi múlik? És akkor itt végigveszi a különböző értékeket, hogy a föld, a víz, a szél, a atyák, ezek mind valamilyen szimbolikus, metaforikus értékek. És a végén eljut oda, hogy ez a vihar, a vihar mit eredményez? Sötétet, bizonytalanságot, és ez az, ami a szabad választásnak a lehetőségét meghozza. Maga az, hogy sötét van és bizonytalanság, és az ember nem tudja, hogy mi a jó és mi a rossz, ez az, ami a jó és a rossz közötti választásnak az értékét megteremti, és ki az, aki ezt, és ezért az utolsó dolog, amit mond, az a vihar, és mi múlik a vihar Isten karján, mert mi ad erőt ahhoz, hogy ebben a helyzetben az ember a jó és a rossz között válaszol, a isteni segítség. Ha hamimeimás néha azt mondom, mudimeimben, ez a bölcsek azt mondják, hogy 12 oszlopon áll a föld, ahogy írva van, Jacev Kulajszemőnsz Mitzpár Nei Szal, ahogy írva van, és fölállította a népek határait Izrael számai szerint, Izrael számai ugye az 12 törzs, tehát 12 oszlopon áll a föld, és én már Siva a Mudim, mások szerint 7 oszlopon áll a föld, ahogy írva van, Hatszva Mude a Siva, ahogy írva van, kifaragta az ő 7 oszlopát, Rebbe Lezerben sem Mua, Öymer alá Mude Echod, de Cádik Smoy, Rebbe Lezerben sem Mua pedig azt mondja, hogy egy alapon áll a világ. És ki az egy alap? Az igaz. Ahogy írva van, Cádik Iszad Ajlom, az igaz a világ alapja. Ki múlik, ki nálik a világ a cádikon, azon a cádikon, aki az adott időben él. Kedves barátaim, Amar Rav Júda Snére Kímheim, azt mondta Rav Júda, 2 égbolt is van. És nem már Hénlá sem a Semáim, Smiá Semáim, hogy írva van, mert az örökkévaló Istenedé az ég és az egek ege. Rés Lakisan már, Rés Lakis azt mondta, Siva. Szerinte 7 égbolt van. Mi ez a 7 égbolt? Villan, a függöny, az ég, inkább mondom héberül, ezek gyakorlatilag mind többé-kevésbé eget jelentenek. Villon, a kiás, hakim, zvul, majn, machin, a ravis. Ez a 7 égbolt neve. Mi történik ebben a 7 égboltban? Villon, én nem sám és klum. Elenik van, sáhris, vjöjc, árvis. Az első közeli égbolt, az semmi nem történik ott. Az csak bejön reggel és elmegy este. Látjuk az égboltot, itt van nappal, este már nincs itt. De általa látjuk a teremtés mindennapos megújulását. És nem már a nőiteket, ők sem máim tacham le arra sevesz, ahogy írva Ézsaiás 40-es fejezetében, aki kifeszíti az égboltot, és mint egy sátor feszíti ki a földnek. Rakia, se baj, hámul van, aki hamul az kóim, a következő, a második égbolt, a Rakia, abban vannak a csillagok, a hold, a nap,
se nem már, hogy írva van, vagy itt el iszem, hogy kimerső májma, hogy írva van, és elhelyezte azokat az ég, az égbolton, az kiásomány. A harmadik, se hakim, se bajre hájma, ündészete, hánasz mannacadikim. A harmadik égbolton mi történik? Ott mennek a malmok, és örlik a mannát az igazaknak. Ahogy írva van, hogy játszik, s hakim, mál, dászos, májn, passzák, jámten elén, man lehal a 78-as oltárban írva van, és megparancsolta a Shakimnak, ugye ez a harmadik égbolt neve, amely fönt van, és kinyitotta az egek kapuját, és rájuk öntötte a mannát, hogy egyenek. Tehát akkor ez a harmadik égboltból hullott a manna. Zvul, a negyedik, se boj Jerusalem bész a migdos. A negyedik égboltban van Jeruzsálem és a szentély, és ott van az oltár, ezek mind föl vannak épülve, spirituális értelemben ott örökké ott van a szentély, Jeruzsálem és az oltár, és ott van a nagy angyal, Mihály angyal, és áldozatokat is hoz ezen a spirituális oltáron. Ahogy írva van, Bnaiba Nisi Beizvul Lach Machen Shiftechai Lamim, építve építettem házat neked örök nyugvásul. És a házat Beis Zvulnak nevezi. A Zvul, az pedig ennek a négyes, vagy már ötös, négyes égboltnak a neve. És honnan tudjuk, hogy a Zvul az égbolt? Ahogy írva van, Ézsaiás könyvében, nézz az égre és lásd, Zvulkot Sehova Szifártecha, a szentséged és szépséged Zvulját. Tehát akkor az égbolt és a Zvul az együtt van említve. Majd az ötös, ott mi történik? Baj kitössem a Lachel Sarez, ott vannak különböző csoportjai az arkangyaloknak, ezek énekelnek egész éjszaka, de Hasseisz, Jaim, és hallgatnak nappal, Izrael tisztelete miatt, mert hogy átadják a lehetőséget, a zsidók is imádkozzanak, éjszaka ők imádkoznak, de nappal hagyják, hogy mi is imádkozzunk, se nem már Jaim, amit szávás sem, házdajövő lájna síra imi, ahogy írva van a zsoltárokban, nappal megparancsolja Isten az ő jóságát, megparancsolja nekik, hogy maradjanak csendben az ő jósága miatt, hogy a zsidók érdemeket szerezhessenek azáltal, hogy imádkoznak. Uben lájla sira imi, de éjszaka velem énekelnek. Amár és Lakis kala észrebe törve lájla, kadus barhú, me is a halaf húcsak eszbe jöjj. Ennek kapcsán mondta, és Lakis mindenki, aki éjszaka a Tóra tanulással foglalkozik, arra a jóság sugara fog világítani nappal. Ahogy írva van, jöjj, amit szába sem házai, hogy nappal megparancsolja Isten az ő jóságát. Miért parancsolja meg? Mert éjszaka velem énekel. Ugye ugyanez a mondat, csak más magyarázat. Ezért azt mondtuk, hogy éjszaka velem énekelnek az angyalok, nappal a zsidók itt, meg azt mondja, éjszaka velem énekelsz, magyarul Tórát tanulsz, akkor nappal az én jóságom lesz rajtad. Vika dámri amelés lakos kala iszembe törőbőlem házasú, de imele lájlakadás barhum és a kalapkutcsa hesze lejlemába. És Lakis szerint egy kicsit másképp van. Itt az éjszaka, az ez a világ. Aki ezen a világon Tórát tanul, arra Isten jóság sugarát világít az eljövendő világban, ami viszont a nappalhoz hasonlít. És nem már jön egy szemes házadalás, ahogy nyilva van, mert megparancsolja Isten az ő jóságát nappal és éjszaka, mert és éjszaka velem énekel. Amár ami lévi kalapa, észre minél törve, észre szicha, már hinnina, észre gehalere szamim. Az, aki, azt mondta rám lévi, aki abba adja a Tóra tanást, félbeszakítja, és mindenféle fölösleges beszéddel, mindenféle fölösleges beszédbe elegyedik, azt, annak az lesz a büntetése, hogy trágya hamut etetnek, fognak vele etetni. Ez olyan trágyát, amiből parázs vagy hamu lehet. Nem már a kajtfimben luach alej sziach vesérös szamim lákmon, a Jobb könyvében írva van. Umi nálendik és sem máim, honnan tudjuk, hogy ez a Maon, ez is egy égboltnak a neve, ugye ez az a hely, ahol a angyalok énekelnek, amit előbb mondtuk, és nem már, hát skifalmaink a csehamin és a májma, hogy írva van, nézd ki a te szent Maonodból, az égből. Akkor itt is a Maon, az éggel van össze, az a Machen, se baj, öjtsző seleg, öjtsző barad. Mi a helyzet a következő égbolttal, aminek Machon a neve, itt már a hatos égboltnál tartunk, ebben van a nagy raktárai, a hónak, a jégesőnek, a rossz szellemeknek, a liaszaggalim, az nem tudom, mit jelent. A viharos esőnek, a viharnak, a füstnek és a tűznek. Ahogy írva van,
és kinyitja majd neked az örökkévaló az ő jó raktárait. Ezek mind ott vannak elraktározva, a hatos égboltban. Hanöbere kia isznió, hanöbe ára isznió. Azt mondja, ezek az égben vannak? Füst, víz, mi volt még? Tűz, vihar, ezek itt vannak. És szív hálózat, és már minden aztán nincs, hogy én is vagyok, hogy tudod, hogy vaksz, és tudod, hogy a Zsoltárban is olvassuk, 148-as Zsoltárban, dicsérjék őt a földtől, a földről, a nagy halak, és a vizek mélységei, a tűz, a jégeső, a hó, a füst, a viharos szél, mind az ő szavát teljesítik. De mit mond a Zsoltár, hogy ezen a földön, nem az égben? Amire Budamarem ír rá, David Bikes Alem Rachmir Idim Laarec, igen, Dávid imádkozott, és ezzel lehozta erre a világra ezeket. Amire Fonov azt mondta az örökkévalónak, Ribben és Lailom Laj Kel Hafet Szecs által Laj Gurkara, azt mondta Istennek, Dávid, örökkévaló Isten, te nem a rosszat akarod. Szádikata sem Laj Gurbe meg Gurka, Ra, igaz Isten vagy te, nem lehet a te környezetedben a rossz. És mivel ezek rossz dolgok, a füst, a szél, a, tudom, ezért engedd inkább, hozd őket itt le erre a földre. Málán de Nikre, nem tudom ez mit jelent. Málán de Nikre, Semáim, miért nevez, honnan tudjuk, hogy a Machon, ez a hatos égbolt, az is égbolt. De szív, átad ismár Semáim, Machenség, te hagy, írva a királyok könyvében, te pedig halljál bennünket az égből, Macham a te trónod helyéről. Machon, és itt, itt is az ég, eget mondja. Elérkeztünk az utolsóhoz, a hetedikhez, a Rovois. És a Bajt Szedek, ott van az igazság, a törvény, a jóság, az élet, a béke, az áldás, és az igazaknak a lelke. Ur Ruhoiszon és Samais, és Asszidli Barais, és azok a szellemek és lelkek, amelyek még nem születtek meg, és az a jó harmat, amivel majd föl fogja éleszteni a halottakat, az örökkévaló, a halottak feltámadásakor. Mindezek ebben a legfelső hetes égboltban vannak. Szedekum ispadik szíva az igazság és a törvény, honnan tudjuk, hogy ebben az égboltban van, ahogy írva van, Cedekum mispot machenki szeha, igazság és törvény a te széked, trónod machonja. Cedakadik szív, az igazság pedig, hogy írva van, Jilbás Cedakak és Sirjain, fölvette, mint egy páncélt az igazságot. Ginzé Chaim, a rejtett élet, azt honnan tudjuk, hogy így van, mert veled van az élet forrása. A béke az, hogy miért? Mert úgy nevezte őt Isten békének. Az áldás azt honnan tudjuk, vegyetek áldást az örökkévalótól. Az igazak lelkét azt honnan tudjuk, hogy ott van, mert így van, ha hajszon nefes a dainit szurab, szöjre hájn, ez sem keha, és legyen az én uramnak lelke beírva az örökkévaló életének kötelékébe. Ruha iszon, som, és azt mondja, hogy az eljövendő, még meg nem született lelkek és szellemek, azok honnan tudjuk, hogy ott vannak, mert írva van, mert a szél él előttem fogja magában foglalni a lelkeket, amelyeket én teremtettem. És az a harmad pedig, amíg föléleszti a halottakat, azt honnan tudjuk, hogy úgy van, mert írva van, Gesemne Davis Tanif, ahogy írva van, jóság, vagy adomány esőjét fogom csöpögtetni, Isten előkészítette azt. Samoi Fanimus Rafim Vechayes a Kaides, és itt a hetedik égboltban vannak még a különböző angyalok, az Ofanim, a Srafim, a szent állatok, az arkangyalok, a szent trón, Isten, az élő, magasztos, aki örökké fennáll, ahogy írva van, Szaludareiche Bárovasz be Kasmai, ahogy írva van, dicsérjétek a Ravaiszt, a Ravaisz nyergesét, akinek Isten a neve. Oké. Okay. Hosszasan magyarázta ezt, hogy a hetes égbolt a Ravaisz, onnan tudjuk, hogy ez mind ott van, de honnan tudjuk, hogy a Ravaisz az is egy égbolt. Mi náim de krikrés a máim, ászére hívere hívek szív, haha szélén, rejhebb a Ravaisz, szív, haszom, rejhebb a máim, ez lehá. Mert írva van, mind a kettővel kapcsolatban a nyergelés, ugye a legutóbbi idézőben már ott volt a nyereg szó, és a röjhev, a ravaisz nyergelése, ez egy kifejezés, és az égről is úgy szól egy másik helyen az írás,
hogy Isten megnyergeli az eget. Oké. Okay. Utolsó mondás. És Lakis azt mondta, oké, akkor égvettük a 7 égboltot, mi van azon túl? Mi van a legvégén? Azon túl mi van? Hajsek annan vára fel. Azt mondta, és Lakis, azon túl ott van a sötétség, a felhő és a köd. Ezek körbeveszik az egészet. Ahogy írva van, Jashez hajsek sziszraiszi, vajszaiszi, kajszai, cheskász máim, avese hakim. Ahogy írva van, a Zsoltárokban Jashez hajsek sziszraj, leírtam, sötétséget rejtekévé maga körül sátorral, vizek sötétség felleget sűrűjét. Ott vannak a fellegek, a sötétség, a köd, ugye az a víz. Ezek mind, ezek azok, amik körbeveszik. Kedves barátaim, idáig tartott a mai misztikum. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Lesz értelme még meghallgatni még egyszer ezt a mai előadást. Köszönöm szépen a viszontlátásra, viszonthallásra a holnapi folytatásig.